magam. Ezt már nem vágjuk. Sziasztok! Szeretettel köszöntünk a legújabb epizódba itt Dorkával. Sziasztok! Na igen, Dorka, mutatkozz be, légy, hogy ki vagy te, mivel foglalkozol? Mészáros Dorka vagyok, írtam egy könyvet, és majd erről is szeretnék nektek beszélni, meg az olvasásról magáról. És egy kicsit akkor, hogy bele is mélyedjünk a témába, nézzük, hogy egyáltalán miért jó olvasni, vagy miért hasznos ez. Ugye tudjuk, hogy manapság sajnos az emberek inkább vizuálisak, és szeretik készhez kapni a dolgokat, konkrétan leülnek a tévé elé, nézik a filmeket, olvasni pedig ugye lusták most már az emberek. De milyen következményei lehetnek annak, hogyha az emberek nem olvasnak? Ugye utána olvastam ennek az egésznek, és a házipatika.com nagyon sokat segített ebben nekem. Alzheimer-kór. Teljesen el tudjuk ezt kerülni felnőtt korunkba, hogyha sokat olvasunk így fiatalon. Dorka, miért jó olvasni szerinted? Ugye működik az agyatok, ti tudjátok elképzelni a karaktereket, tehát nem olyan, mint egy film, hogy készen kapjátok a színészeket, és igazából semmi dolgotok nincsen vele, hanem a könyvnél nektek kell elképzelni, és ráadásul nagyon izgalmas. A legjobb az, amikor már lámpaoltás után a takaró alatt egy zseblámpával olvas az ember. Igen, nem, szerintem nekem is volt még régebben. De Dorka, ugye említetted ezt, hogy érettségi. Én azt gondolom, hogy az életnek a többi területén is ezt nagyon-nagyon tudjuk hasznosítani, hiszen ugye angol-német tanárként én mindig azt mondom, hogy először a saját anyanyelvünket ismerjük meg, és hogyha azon tudunk rendesen kommunikálni, írni, beszélni, szofisztikáltan, akkor igenis azt mondom, hogy tanuljunk egy idegen nyelvet. Na de, mikor tudjuk ezt hasznosítani, ezt az egész olvasást, milyen területeken az életünkben? Például egy állásinterjúra elmegyünk, vagy motivációs levelet írunk, és az emberek látják azt, hogy igenis olyan szóhasználattal rendelkezik ez a jelentkező, akivel szívesen dolgoznánk a továbbiakban például. Meg nem utolsó sorban mondjuk, hogyha ráírsz egy lányra vagy srácra, nem tudom, Igen, hogy vagy vele, de amikor a pontos ér helyett valaki ellipszonosét használ, akkor nagyon a hátamon a hideg, és pont ma kaptam egy ijesztegetteteket ellipszilonnal. És azt hittem, tehát ilyenkor sose tudom, hogy visszaírhatok-e neki, hogy kijavítod-e? Aha. Nézzük meg igazából, hogy milyen könyvek voltak rám például nagy hatással, meg ugye Dorkád is, akinek itt van egyébként a saját könyve, mindjárt ugye erről is beszélünk. Nekem a személyes kedvencem az a Pál utcai fiúk egyébként, szerintem ezt 7-be kaptam meg olvasónaplónak, én nagyon-nagyon-nagyon szerettem. Ugye nem tudom, Dorka, emlékszel rá, hogy volt benne ez a gittegylet, meg Pál utcai fiúk, meg a vörösingesek ugye itt harcoltak egymás ellen, mert volt nekik egy ilyen egyletük, vagy grundjuk. Hát két banda igazából, hogyha most a mai nyelvre akarjuk fordítani egymás ellen, de egyébként ugye a Pál utcai fiúkat ti lehet, hogy úgy ismeritek, mint kötelező olvasmány, és ez egy nagyon ijesztő szó, ez a kötelező olvasmány. Ha esetleg nem akarjátok elolvasni, és csak egy kicsit kedvet akartok kapni ahhoz, hogy a könyvet a kezetekbe vegyétek, van egyébként belőle jó film, én a régit ajánlanám, illetve musicalben is játsszák a Pál utcai fiúkat, szóval, hogyha valaki inkább erre nyitott, akkor úgy is elkezdheti az olvasást. Így van, és egyébként én pont emlékszem, amikor olvastam, meg én filmben is megnéztem, de nekem a könyv azért tetszett nagyon, mert a Nemecsek Ernőnek a személyiségével annyira tudtam azonosulni, ő is ilyen alacsony kis szőke, vézna gyerek volt, jó, én nem vagyok már vézna, mert tettem ellene, hogy ne legyek vézna egyébként, de hogy az a szegény gyerek annyira hazafias volt, meg hazaszerető, és 13 évesen ez egy akkora kincs, hogyha valaki így viselkedik. Itt van nálam az Ablak zsiráf, nem tudom, Dorka, ez neked mond valamit ez a könyv? Nekem még piros volt, vagy nem ugye? tudom, hogy ez Nekem is. 35. átdolgozott kiadás. Így van. Hát ez Mérei, nincs ráírva, de egyébként ez Mérei Ferenc, meg valamilyen Ágnesnek, Binét Ágnesnek a szerzeménye. Hát ugye azért Ablak zsiráf, mert az első címszó az ablak volt, és a Z betű pedig az utolsó zsiráf volt. Én konkrétan ezen nőttem föl, igazából ezt az általános iskolákban használják, főleg arra, hogy
egy képet kapjanak ezek a 8-7 éves kortól 10 éves korig a gyerkőcök, arról, hogy milyen is a körülöttünk lévő világ. Olvassunk fel belőle egy szót. Olvassunk, de a Dorka csak fel valamit is. Nézzük, kaméleon. A kaméleon gyíkféle állat. Olyan színűre tud változni, mint a környezete. Zöld levelén zöldes, barna ágon barnás szín lesz. Így az ellenségei nehezebben veszik észre. Na, megtudtuk, hogy mi az a kaméleon. Így van, tehát egyébként szinte lefogadom, kinyitnánk, és tuti lenne benne olyan szó, amit még nem ismerünk. Ugye? No igen. Van egy Harry Potter könyv is, ez egyébként a legelső, és ez angolul van most itt nálam. Megmondom őszintén, nekem nem volt a kedvencem a Harry Potter soha. Kövezzetek meg, légy szíves. De már ott az ajdom. Azért ez egy olyan generációt mozgatott meg ezen generációk nőttek föl. Még mindig ezt annyira is tényítik, és most hallottam, hogy megjelent még egy rész. 8. rész, de az egy színdarab. Én most azt olvasom angolul, és meg kell, hogy mondjam, mint nagyon nagy Harry Potter rajongó, nagyon felhúz. Felhúz? Nem az igazi. Nem az igazi, aha. És ugyanúgy ez J.K. Rowling? Igen, de másokkal együtt írta, és valószínűleg ez is a probléma. Viszont tehát én nem nagyon szeretem Harryt, tehát ő az egyetlen szereplő, akit így nem. De... A 8. részben is kiderül egyébként, hogy nem a legjobb ember a világon, de legalább most meg is mondják neki. Húha, most már kíváncsi vagyok egyébként. Hát ott Harry felnőtt és a gyerekei. Tényleg, erre emlékszem, mert én azért így ilyen spoilereket csináltam, tehát az utolsó részben belenéztem, utolsó jelenet. Ezek úgy elrontják, nem? Mint hogy a könyvekben is így rögtön azzal kezdett, hogy Elolvasd az utolsó mondatot, mert különben lelövöd a poént, azt nektek is mondom, hogy szerintem az a legrosszabb egy könyvet úgy olvasni, elolvasod az utolsó mondatot, az enyémnél ez pláne igaz, mert rögtön kiderül minden. A következő Gárdonyi Géza Egri Csillagok című műve. Én nem olvastam el, ez nagyon gáz. De Dorka, légy mesélj, mert... Én elolvastam, és igazából elég régen volt, egyszer olvastam el, bevallom őszintén, biztos majd, hogyha idősebb leszek és lesz több időm, újra el fogom olvasni. 500 oldal. Annyira nem is hosszú. De erről az a véleményem egyébként, hogyha valamelyik magyar producer venné a fáradtságot és csinálna egy, hát kvázi nem kell akkora, mint a Gyűrűk Ura trilógiának költségvetésű filmet ebből, akkor ez óriási bevételekkel rendelkezne, ugyanis olyan csatajelenetek vannak benne, illetve annyira jó maga a sztori is, hogy nagyon sok szereplővel tudsz azonosulni. Tehát nem úgy van, hogy jaj, akkor mit tudom én, nem tetszenek neked a törökök, vagy nem tetszenek neked a magyarok, hanem biztos, hogy megtalálod benne a kedvencedet, és ráadásul nem utolsó sorban a történelmi tanulmányokhoz is jó. Igen, ezt mondták nekem, hogy ez a törihez, igen, ez tényleg a török sokat kódoltságról nagyon sok olyan apró információkat meg lehet tudni, amik sokkal jobban segítenek megérteni a törit, mert legalább nem úgy van, hogy évszám esemény, hanem egy kicsit többet kapsz belőle. Sok tanár sajnos így tanítja. Igen, meg a mindennapi életet ebben a korban, ami nagyon fontos. 24 évesen is tapasztalom, hogy jó dolog az olvasás. De milyen dolog írni? Ezért van itt Dorka, hogy ezt elmondja, kíváncsi vagyok. Számomra nem sok különbség van olyan szempontból, hogy nagyon vizuális típus vagyok, és nekem az egyik kedvencem az egészben, hogy én a szereplőimet konkrétan élő embernek tekintem. Tehát az, hogyha velük történik valami, vagy én valamit teszek velük valami rosszat, akkor nekem amiatt lelkiismeret furdalásom van, mert hogy én bántottam őket. És már fordult elő velem egy olyan, hogy nem tudtam aludni, annyira izgultam, hogy mi fog történni a saját könyvemben. Tehát, hogy írtam, és azért nem tudtam aludni, mert nem tudtam, hogy mi fog történni, ugyanis van olyan, amikor a könyv elkezdi írni saját magát. A következő kötetemben van egyébként, ami majd valószínűleg... Akkor lesz következő kötet? Igen, februárban fog kijönni. De ez ennek a folytatása lesz? Én vagy senki kettő? Nem, ez egy rész. Hát ez sajnos nem lehet tovább csűrni, csavarni, majd hogyha elolvasod, akkor meglátod, hogy ez így pont jó volt. Aha. Tehát abban volt egy olyan rész, hogy egy olyan szereplőt vesztettem el, akit az elején nem terveztem. De hogy adta magát a történet, írta magát, én már csak így figyeltem, hogy mi lesz, és igen, ennek a végén is mindig sírok, meg annak a végén is ez mindig sírok, tehát hogy így számomra ők nagyon fontosak, és ez valahogy ilyen testen kívüli élmény írni. Csomó kérdést akkor ez most fölvet bennem, tehát akkor te amikor elkezdesz egy könyvet írni, nincs meg az, hogy mi lesz a vége? De megvan, hogy mi lesz a vége, viszont közben történhetnek olyan dolgok, amikre az elején nem számítottál. Nem feltétlenül befolyásolja a végfejletet, mert megvan az alapkoncepció nélkül, el se kezdek írni, nem tudom, hogy hova akarod eljutni, mert különben szétfolyna az egész történet. Mindig úgy kezdem, hogy megvan a sztori, utána profilt alkotok, tehát jellemzem a
szereplőket rövid mondatokba, elképzelem őket, leírom, hogy ki hogy néz ki, kinek kik a szülei, hány évesek, mi a foglalkozás, stb. És akkor így megvannak ezek az emberek, és akkor utána. És azt honnan tudod, hogy például, mert általában megvan azért, hogy egy könyv ilyen 200-300 oldalas. Honnan tudod, hogy ez ennyi lesz? Ezt nem tudom, és én azt hittem, hogy rövid lesz, ugyanis 164 oldal volt a Wordben, ami számomra kevés, mivel a következő az kétszer ennyi nyersanyagban. És tehát, de én nem tudtam, hogy ez hogy fog kinézni meg a tudásban. Itt van előttem egy ilyen Kindle e-book, hogyha valaki egyébként, igen, nem baj az, használtad. Sokat használom, igen. Így van, ez ezt mutatja. Tehát, hogyha valaki egy ilyet vesz, mert egyébként pont azon gondolkodtam, hogy amikor olvasom a fórumokat, nagyon sokan azt mondják, hogy nem veszek könyvet, mert hogy drága, meg nincs erre pénzem, meg felesleges, mert úgyis egyszer elolvasom, utána pedig ennyi volt. De viszont ha beruháztok egy ilyen kis kütyűre, akkor lényegében letölthettek egy csomó könyvetre, és igenis megéri. Dorka, egy kicsit felolvasnál nekünk itt a művedből? Közben még azt is, hogy úgy szeretem az új könyveknek az illatát, ezért is Így van, így van. Igazából csak így gyorsan választottam egy részletet, nem tartozik sehova és nem függ semmihez. Az alaptörténetet nem tudom, hogy ismertessen ahhoz, hogy felolvassam valóban. Szerintem igen, egy nagyon picit nézzük meg, hogy mi itt a történet. Felolvasod a fülszöveget? Persze. 2014 nyarán 11 kamasz titokzatos üzenetet kap, amelyben ennyi áll, 7-11. Eleinte csak zaklatásnak vélik a dolgot, július 11-én azonban valaki megpróbálja megmérgezni őket. 3-an meghalnak, egyikük zárt osztályra kerül, 7-en maradnak. Pont egy évvel később ismét megindulnak az üzenetek, 7-11. Az életben maradt 4 fiú és 3 lány úgy dönt, saját kezébe veszi a nyomozás, hogy kiderüljön, ki vadászik rájuk. Most akkor pár kérdést fel is teszünk nektek Dorkával, hogy mi a kedvenc könyvetek, miért szerettek olvasni, hol tudtátok ezt egyáltalán az életetekben kamatoztatni, hogy olvastatok? Volt az első könyvem, Mi volt az első könyv, ez tényleg? Nagyon köszönjük, hogy megnéztétek ezt a videót, nem sokára megint találkozunk. Dorka lehet, hogy még velünk lesz egy párszor, hogyha tetszett nektek az, amit ő mondott, úgyhogy vigyázzatok magatokra, és találkozunk nem sokára. Sziasztok!